Na, ez a kisebbik mesekönyvem. Van egy másik is, valahol a benne. Patrik. Itt az én kis mesekönyvem. Köszönöm szépen, egy naptapsot megérdemel. Akkor most csendben maradtok, el is kezdem a mesélést. De azt tudjátok el, hogy mi kell a meséléshez még? Olvasni. Hogyan illik viselkedni? Na, először. Mindenki a csend. Nézzetek egy csendben. Ha valami nagyon tetszik, akkor mit csinál? Tapsol, tudtok-e tapsolni? Tökéletes. És ha valami tetszik és olyan nevetséges, akkor mit csinál? Nevetséges. Minden rendben lesz, akkor kezdhetek? Nézzük, melyik mesélés legyen. Azt mondja, hogy a kutya megomája. Túlságosan rövid mese. Na nézzük. A majom parlament egy napja. Ez meg nagyon hosszú és unalmas. Róka Rudi háza épít. Akkor kezdem. Egyszer hol nem volt, hegyen, völgyön, az óperenciás tengeren is volt egyszer gyönyörű, szép, nagy kerekerdő. Ebben a kerekerdőben élt Jolánka a nyúl. Na ez a nyúl! Tobiás! Tobiás! Na ez a nyúl. De merre? Tobiás! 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 Képzeld el, mi történt? Sétálgattam a kiskertembe, szagolgattam a salátákat, locsolgattam a répáimat, és akkor... Jolánka, ilyen illetlen vagy? Még csak nem is köszöntél, sem nekem, sem a gyerekeknek, be sem mutatkoztál. Igazad van, Tobiás, bocsánatot kérek, és tőletek is bocsánatot kérek, gyerekek, csak most annyira zaklatott vagyok. Sziasztok! Szóval azt történt, hogy sétálgattam a kiskertembe, szagolgattam a salátákat, locsolgattam a... Jó reggelt kívánok! Tobiás mester vagyok. És jó reggelt kívánok! Kezdjük még egyszer. Jó reggelt kívánok! Tobiás mester vagyok. És jó reggelt kívánok! Köszönöm szépen, menni fog ez. Most nézzük a kishölgyet. A kishölgyel ugye nem fogunk kezet, de ő majd kedviszik nekem, igaz? Akkor csináljuk úgy, mint a véletlenül találkoznánk, jó? Jó reggelt kívánok! Tobiás mester vagyok. És hol maradtam? Jó reggelt meg a pukedli. Na még egyszer. Jó reggelt kívánok! Tobiás mester vagyok. Jó reggelt kívánok, Paprika lettem a A pukedli. Jó reggelt! Na még egyszer. Csendet kérek, hogy biztos, hogy kerülni fog. Jó reggelt kívánok! Tobiás mester vagyok. Jó reggelt kívánok, Paprika lettem vagyok. Levennék, megkérném, hogy segítsen nekünk, hogy Jolánka is bemutathassa, hogyan illik köszönni és bemutatkozni. Leventével véletlenül találkozunk Mikivel. Bocsánat, Jolánkával, kezdem előre, jó? Jó reggelt kívánok!
Na végre, Jolánkám, egy tapsot te is megérdemel. Na akkor, gyere Komám, kapjuk el a nyolat. De várjál, mit akarsz attól a nyújtónak, nem ártott ő neked? Mikor nem ártott? Beköltözött a szép új házam. Te házadba. Tehát a te házad az egy ilyen koszos, büdös, mocskos lókajú. Jó érzésű állat a közelébe sem megy. Építettem magamnak egy új házat eszni. Ez nem lehet a te házad. Már miért lehet? Mert ez itt a nyúlkertje, következésképpen itt minden. Na jól van, nem akarok neked magyarázkodni. Segítesz, vagy nem? Hát éppen segítetek. Na, akkor gyere Komám, kapjuk el a nyolat. Gyere Komám, kapjuk el a nyulat! Ha elkapjuk a nyulat, nem mulat! Elkapom, hogy felverjem a fejét, leadom a kezed át a külé. Elkapjuk mi még lesz a nyúl! Fejbe már a vécs, így fejben nyomul. Megfogom, kabátrathat nekem! Friss húsával vetöm majd a fejem. Elég! Azt mondom, fejezd már! Jó. Köszönöm szépen. Szerencse! Érted? Így fogjuk kicsalogatni. Tehát menjünk a Jolához, és mondd meg neki. Jolám! Hoztam neked varázsrépát! Ajna. Jolán! Tessék! Hoztam neked varázsrépát. Köszönöm, már nem vagyok éhes. Te hallottad? Azt mondta, hogy már nem éhes. Nem kell megenni a varázsrépát. A varázsrépa a fényképezkedéshez kell. Na, menjél! Jó. Jolán! Tessék! A varázsrépa fényképezkedéshez kell. És miért kell lefényképezni a varázsrépát? Azt nem tudom. Jó, Kakuma! Miért kell lefényképezni a varázsrépát? Nem kell lefényképezni a varázsrépát! Menjél oda, és mondd meg neki! Jolán! Jolán, hoztam neked varázsrépát, amit hogyha megeszed, te leszel a legszebb a fényképezkedésben. Én leszek a legszebb? Dehogy te leszel a legszebb! Menjél oda, mondd meg neki! Jolán, hoztam neked varázsrépát, amit hogyha megeszel, te leszel a legszebb a fényképezkedésen. Felírja meg papírra! Nem kell, nem vagyok így buta. Jolán! Tessék! Hoztam neked varázsrépát, amit hogyha megeszed, te leszel a legszebb a fényképezkedéskor. Elírja meg papírra? Azt hiszem, én már így is elég szép vagyok. Hallottak, azt mondta, hogy már így is. Akkor mondd neki, hogy ronda! Jolán, ronda vagy, mint a... De nem van neki! Nem van neki, mert még megsértődik! Menjél vissza, és mondd meg neki, kedvesen, hogy Jolán, hoztam neked varázsrépát, amit hogyha megeszed, Ő lesz a legszebb a fényképezkedés. Igen. Jó. Jolán! Tessék! Hoztam neked varázsrépát, amit hogyha megeszel, te leszel a legszebb a fényképezkedéskor. Na, jól van, Farkaskoma, kimegyek, aztán mutasd azt a varázsrépát. Ki jön? Ki? A nyúl jön. Ja, tényleg a nyúl. Na, hogyha most elkapok. Na, Farkaskoma! Most ütött az utolsó répát. El akarom mondani órán. Nekem. Dehogy nekem. Most elkaplak és leharapom a füleket. Az én fülemet. Dehogy a te füleket. Elkaplak és megfogom a hozzátrósétat. Nekem nincs olyan hozzátróség. Nem a tiédek. Na, figyelj, elkapjuk. 3-ra, 1, 2. De még csak fél 3, mint 5 perccel. Jó, úgy a nyúl, értem. Nem a nyúl vagy. Nem a nyúl. Hol a nyúl? Ott van mögötted. Dehogy jöttem. Nem mögötted. Mögötted. Jó, van, gyere!
semmit a répáról? Ó, dehogy nem. A répa a nyúlé. És ez a határozat? Nem mond semmit a káposztáról? Dehogy nem. A káposzta is a nyúlé. És te, Tóbiás, ez a határozat nem mond semmit a házról? De mond. A ház is a nyúlé. Ti pedig már is megkezdhetitek a ház körüli munkákat, de mondjuk kapálgathatnál a kiskertben, na indulás. Farkaskoma, te pedig locsolgass a répákat, a salátákat. Na hadd kezdjetek dolgozni. Még hogy szedjem a hernyókat a fájtot az odváról. Hát még ilyet kihal. Jolánkám, te pedig én nyugodtan a szép házikódban. Menj csak meg! Rendben van. Ajaj, gyerekek, de nagyon eljárt az idő. Így aztán lassan be kell fejeznem a mesét, meg megígértem tegnap este Süzgarcsinak, hogy azt a mesét, amit tegnap este elkezdtem, ma folytatom. Ti pedig, ha legközelebb is szeretnétek, vagy eljövök hozzá, addig is a viszontlátásra gyertek!